Akik egy kicsikét is érdeklődnek az amerikai őslakosok kultúrája, történelme iránt, biztosan találkoztak már Pocahontas nevével. De biztosra veszem, hogy a róla készült Disney rajzfilm miatt pedig még többen tudják, hogy kicsoda ő. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy Pocahontas egy létező személy volt, ő ráadásul az első indián, aki Európába érkezett. Az élete azonban egy igazi tragédia volt. Ne menjetek messzire, ismerjétek meg, hogy ki volt ő valójában. Pocahontas igazi neve Matoaka volt. 1595 körül született Észak-Amerikában, a mai Virginia állam területén, a 30 törzsből álló Powhatan Indián Törzszövetség központjában, egy faluban, amit Werowocomoco-nak neveztek. Pocahontas a törzszövetség törzsfőnökének, Wahunsunakoknak közismertebb nevén Powhatan főnöknek az egyik lánya volt. A fennmaradt angol forrásokban ezért is emlegették őt gyakran indián hercegnőként, habár ilyen titulussal nem rendelkezett. A kifejezés elsősorban irodalmi szépítés volt a személye körül, hiszen édesapja ténylegesen egy kiterjedt indián törzszövetség vezetője volt, ami egy birodalomnyi területtel járt. Az algonkin nyelvet beszélő indiánok a saját területüket együttesen Sennacommack-nak nevezték, amit a törzszövetség fogott össze. Matoaka gyermekkori beceneve volt Pocahontas, amit William Strachey feljegyzéseiből ismerhetünk meg. A megnevezés a kislány gyermeki tulajdonságára utal, kis ledér, vagyis Pocahontas a nevét a kacérkodó ellenkező viselkedése miatt kaphatta, más fordítások szerint a Matoaka név ugyanakkor pedig azt jelenthette, hogy játékos kedvű. Bár más vélekedések szerint ez nem is az igazi neve volt, hanem ez volt az ő megszólítása, ami annyit jelentett, legkedvesebb lányom. Ebből is eredeztetik, hogy Pocahontas az édesapja kedvenc gyermeke volt. A lány édesanyjáról nem sokat tudni. A Powhatan indiánoknál az volt a szokás, hogy a törzsfőnöknek több felesége is lehetett, és miután megszülték a gyermeket, a feleség visszakerült a szülő falujába, és a törzsfőnök gondoskodott róla egészen addig, míg a nőt újra férjhez adták. A Mattaponi rezervátum indiánjai, mint a törzs leszármazottai úgy emlékeznek, hogy Pocahontas anyja a törzsfőnök első felesége volt, és valószínű, hogy a kislányt róla nevezték el. A Powhatan indiánoknál a férfiak foglalkoztak kizárólag a vadászattal és a hadakozással, míg minden más feladat a nőkre hárult. Ez a sors várhatott Pocahontasra is, azonban 1607-ben 100 angol telepes John Smith vezetésével, aki a telep hétfős tanácsának egyik tagja volt, megalapította egy mocsaras félszigeten Jamestown városát, ami az első állandó angol település volt a James folyó mellett. Az ide települt angolok gyakran találkoztak őslakosokkal, akik közül többen is megbarátkoztak az új jövevényekkel, de voltak, akik ellenségesen viszonyultak hozzájuk. Az angolok csak később jöttek rá arra, hogy a Jamestown közelében élő törzsek tekintenek rájuk fenyegetésként, míg a távolabbiak barátsággal közelednek hozzájuk. John Smith és több társa egy alkalommal messzebbre mentek az angol tábortól, és indiánok támadták meg őket. A harc során Smith minden társát elvesztette, csak ő maradt egyedül életben. Smith visszaemlékezése szerint az indiánok őt megkímélték, és azonnal Wahunsunakokhoz, a Powhatan törzszövetség főnökéhez vitték, akit időnként a leírásban főnökök főnökeként emlegettek. Smith-t vendégül látták lakomára, ahol Powhatan megpróbálta meggyőzni az angol telepest arról, hogy legyen az alatvalója, és cserébe az angolok mind maradhatnak, mint a szövetségének részei. A törzsfőnök viszont hosszas gondolkodás után aztán úgy döntött, hogy John Smith-t kivégzik. A férfi fejét egy kősziklára fektették, Powhatan törzsfőnök pedig éppen végrehajtotta volna az általa meghozott ítéletet, amikor a 12 éves Pocahontas Smith-t kezdte védeni a testével. A törzsfőnök valószínűleg attól tartott, hogy a tekintélyén csorba esik, ha mindenki előtt a lánya kérlelésére megmásítja a döntését, ezért kijelentette, hogy ő mint törzsfőnök kegyelmet gyakorol és megkíméli az angol telepes életét, de fogoly marad. A mai napig nem tudni, hogy az indián lány mégis miért kérte az apját, hogy hagyja életben a férfit. Smith a visszaemlékezésében arra utalt, hogy a lány megsajnálhatta. Ami az angol telepes leírásában furcsa, hogy csak jóval évekkel később az eset után számol be ezekről az eseményekről. Sőt, olyan leírások is szerepelnek, amik már eltúlozva részletezik a történteket, hogy Smith saját magát jobb színben tüntesse fel. John Smith viszont rendszeresen lejegyezte a Jamestownban és a környékén zajló történéseket. Az 1608-as feljegyzéseiben semmilyen jelen nincs Pocahontas tettének,
Sőt, a telepesi tevékenysége alatt írtakból az derül ki, hogy csak hónapokkal később ismeri meg a lányt, és 10 évesnek satszolta őt. A későbbi leírásban korrigálja, hogy a találkozásukkor a gyermek 12 éves volt. Ezen a bizonytalan visszaemlékezésen kívül viszont van egy korabeli beszámoló, ami igazolta, hogy Pocahontas ebben az időszakban máskor is Smith segítségére volt. Az általa vezetett angol csapatot figyelmeztette arra, hogy édesapja támadást szervez ellenük, így sikeresen elkerülték a harcot. Az indián lány rendszeresen látogatta Jamestownt, az első találkozáskor a telepesek fiúgyermekeivel kezdett játszani. Látta, ahogy cigánykereket hánynak, így ő is elkezdte őket utánozni. William Strachey leírása szerint szokatlan látvány volt, mivel a többi gyerekkel ellentétben Pocahontas mindezt meztelenül tette, és így kerekezte körbe a teljes angol erődöt. Sőt, amikor a lakosság éhezett, a lány 4-5 naponta vitt élelmet az angoloknak. 1609-ben a Virginia Company of London leváltotta Smith-t, mivel a felrobbanó puskapor közelében komolyan megsérült. Visszatért Angliába. A telepesektől Pocahontas azt a téves információt kapta, hogy Smith valószínűleg meghalt, így aztán a lány többet nem kereste őt, és 4 évig nem is járt Jamestownban. John Smith a visszaemlékezésében 4 egzotikus nőt nevez meg, akik megmentették az életét, mert esetleg őt, mint férfit vonzónak találhatták. Köztük az egyik Pocahontas volt. Ezzel szemben a történészek többsége nem tartja valószínűnek, hogy köztük szerelem vagy testi vonzalom alakult volna ki. Pocahontas a megismerkedésükkor 12 éves, Smith pedig 27 éves volt. Smith távozása után Jamestown elég nehezen fejlődött. Anglia elvárta, hogy a nemesfémek kinyerése mellett olyan indiánokat is állítsanak maguk mellé, akik lehetőleg a törzsi vezetők közé tartoznak, és hajlandóak átvenni a keresztény vallást és kultúrát. Az angol telepesek és Wahunsunakok törzsei között a kisebb összecsapások végül egy komoly háborúvá fajultak. 1613 után Samuel Argall kapitány fülébe jutott a hír, miszerint Wahunsunakok lánya Pocahontas a Patawamerg törzsnél van vendégségben. Argall odahajózott és megfenyegette a törzsfőnököt, hogy csalja kelepcébe a lányt. Így vezették fel a Patawamerg törzs indiánjai Argall hajójára Pocahontas-t, akit foglyul ejtettek. Jamestown akkori vezetője, Thomas Dale kormányzó megüzente Wahunsunakoknak, hogy akkor kapja vissza a lányát, ha sok egyéb követelés mellett az összes angol hadifoglyot elengedi, és visszaadják az ellopott fegyvereket is. A törzsfőnök a foglyokat azonnal elengedte, azonban a fegyvereket nem tudta vagy nem is akarta visszaadni. Emiatt a tárgyalás megrekedt, Pocahontas pedig angol fogságban maradt. A rossz nyelvek ebben az időszakban kezdtek terjeszteni egy pletykát, miszerint az indián lányt az angol fogságban többször is megerőszakolták. Ez a szóbeszéd csak azért tűnhet visszásnak, mert az angol telepesek legértékesebb fogja volt, akiért a lány apja olyan követeléseket is hajlandó volt teljesíteni, amiket máskor soha nem tett meg. A Mattaponi törzsben maradt fenn egy szájhagyomány útján terjedt történet, miszerint Pocahontas az elfogása idején már házas volt. A férfit Kokumnak hívták, aki a Pataon törzs tagja volt. A neve bátor harcost jelent. Az indián lány elfogása után ölhették meg az angolok. A Patawamerg törzs szóbeszédében nem csak a házasság szerepelt, hanem az is, hogy Pocahontasnak még az elfogása előtt született egy gyermeke, akit Ka-oké-nak hívtak. A kutatók ugyanakkor a férj és a gyermek létezését kétségbe vonják. Kokum személyére egyetlen angol forrás tesz kijelentést, az pedig William Strachey 1616-os feljegyzése, mely szerint egy bizonyos Kokum kapitánnyal már 2 éve házasságban él. Na de akkor ki is lehet ez a Kokum? Ráadásul aki kapitány. Pocahontas az angol telepesek fogságában dolgozott egy Henricus nevű településen, megtanulta az angol nyelvet, és kényszer hatására elsajátította a keresztény hit alapjait. Pocahontas-t megkeresztelték, és a Rebecca nevet kapta. 1614-ben a telepesek és az indiánok között olyannyira elszabadultak az indulatok, hogy Pocahontas fogvatartói engedve a Powhatan nyomásnak, engedélyezték a lánynak, hogy tárgyaljon és esetleg jobb belátásra bírja a törzse tagjait. Pocahontas viszont nem akart távozni, meggyőződése volt, hogy az angolok sokkal jobban bánnak vele még így is, mint a Powhatanok. Ezt apja tudomására is adta, és külön bírálta a törzsfőnök igyekezetét, amiért nem tudta az angolok fegyvereit és szerszámait a korábbi megállapodás szerint mindet visszaadni. A fogsága alatt találkozott egy John Rolfe nevű telepessel. John Rolfe felesége és a gyermeke az Angliából tartott odahajózás során haltak meg, amikor a Bermudánál hajótörést szenvedtek. Rolfe egy saját dohányfarmot alapított, amit Warina Farmsnak nevezett el. A felszabadítása mellett feleségül akarta venni Pocahontas-t,
amire Jamestown kormányzója Thomas Dale engedélyt adott. Powhatan törzsfőnök is agyai áldását adta erre a frigyre, az esküvőre követekként küldte el az indián lány féltestvéreit. John Rolfe habár szerelmes volt Pocahontasba, viszont a házasság és a mellette való elköteleződés egy mély lelki furdalásból fakad, amit az előző feleségének és gyermekének elvesztése okozott. Úgy gondolta, hogy ha egy pogányból lett keresztény nőt feleségül vesz, és a keresztény hitben megerősíti és megtartja, úgy nyerhet valamiféle lelki nyugalmat. Ugyanis úgy gondolta, hogy az előző feleségét és a gyermekét egy a múltban már korábban elkövetett bűn miatt veszíthette el. Az 1614. április 5-én a Jamestownban történt házasságot követően Pocahontas hivatalos neve Rebecca Rolfe lett. Ez volt a történelemben az első rasszok közötti vegyes házasság. Az angoloknál nem is ez volt az, ami felháborodást okozott, hanem az, hogy egy közönséges angol polgár feleségül vett egy uralkodó családból származó örökös nőt, ha úgy tetszik, egy hercegnőt. 1615-ben egy fiúgyermekük született, Thomas Rolfe, akinek világra jövetele jelentette Jamestown telepesei és az indián törzsek közti átmeneti békét. Ezt a csaknem 8 évet tartották Pocahontas békéjének. 1616-ban John Rolfe és Pocahontas Angliába utaztak, így ő lett az első indián, aki Európába látogatott. Itt tudta meg, hogy John Smith életben van. Volt alkalmuk személyesen találkozni első Jakab angol királlyal, majd 1617 márciusában, pont egy nappal azelőtt, hogy a házaspár visszatért volna Amerikába, Pocahontas váratlanul meghalt fertőzésben. A történészek csak feltételezik, hogy valószínűleg a fekete himlő vagy olyan betegség végzett vele, amihez az európai emberekével ellentétben az ő immunrendszere nem szokhatott hozzá. John Rolfe egyedül tért vissza Jamestownba, majd 1622-ben egy indián támadás során vesztette életét. Pocahontas alakja az angol irodalomban megkerülhetetlenné vált. David Garnett életrajzi regényt írt róla, a magyar író Rónaszegi Miklós pedig egy 3 kötetes kalandregényt írt Pocahontas főszereplésével. A legismertebb feldolgozása az ő életének mégis a Disney 1995-ben bemutatott Pocahontas című rajzfilmje, ami 1998-ban kapott egy második részt. Habár a történet sok mindenben meg lett változtatva, mégis a mozivásznon fontos üzenete volt és felhívta a figyelmet az emberek között meglevő különbségek elfogadására és az előítéletek elengedésére. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövessél minden közösségi oldalon, és ha szeretnél támogatni, akkor azt a YouTube csatorna tagsági felületén keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!